Te, te nyomorult! Állj fel, te makacs barom! Kérem! Mit akarsz még, te szerencsétlen hülye? Miért nem válsz már el végre attól a nőtől? Ez nem ilyen egyszerű! Nem, nem! Csak rá kell írnod a neved egy papírra! Nagyon nem bírom magát. Nem? Hát képzeld el, én sem bírlak téged. Ez hihetetlen. Miért hihetetlen? Maguk ingyen dolgoznak? Én azt nem hiszem. Szerintem etessük meg vele a kalapját. El akart menni Izraelbe. Elküldtem. Csináltatott valami műtétet, fizettem. Etettem, ruháztam, házat építettem neki egy csomó pénzért. A tetejébe 20 éve annak a mocsadék apjának dolgozom. És most nem maradjon semmim? Nem, nem elég volt, állj fel. Nem érdekel. Hát ilyen az élet, nem igaz? Silvio! Ez a büdös állat, ez mindent kibír. Paul, ha most nem nyírjuk ki, alkalmaznunk kéne. Hülyének nézel, te barom. A legtöbb ember örülne, ha megszabadulhatna a nejétől. Ennek magyarázhatsz, amit akarsz. Ez a pali olyan makacs, mint egy összvér. Azt mondja, elvi kérdés. Szerintem ki kéne, tudod, ezért hívtunk fel. Megígértem az apósának, hogy azt nem. Hát, nincs más ötletem. Ugye tudod, hogy egy ostoba vad barom vagy? Ahogy mondja. Büszke vagy rá? Hogyha megöl, sötét felleg barul Slomó házára. És akkor azért nem juthat majd hozzá ahhoz a pénzhez. Ugye hagynád, hogy megöljelek, te beteg agyú? Hallott már a Masszadáról? 2 éven át 900 zsidó védte 15 000 római katonával szemben. Végül a halált választották a szolgaság helyett. És a rómaiak? Hol vannak ők most? Itt állnak előtted. Igen. Es. Itt vagyok a kaftános barátunkkal, és a helyzet röviden Zsák utca. Erre nem hat a szép szó. Nem, megmondtam neked. Én mondtam, hogy ne üzletelj ezekkel a fanatikusok. Egyszerűen nincs más választás. Ezt egyáltalán nem érdekli, hogy meg fog halni. Na, figyelj ide. Lehet, hogy szívesen átsétálna a más világra, de ha mégis itt kellene maradnia, van valami, amit minden férfi többre becsül az életénél is. Mi az? Ó. Hát ez káprázatos ötlet. Fejezd be a körülmetélést. Intézd el a golyóit. Jól van. Pauli! Hozd a csapszegvágót a kocsiból! Ariel, életbe lépett a B-terv. Szeretném, ha megfontolnám. Undorítóan viselkedik, Slomo. Ne. Ezt ide ne adja. Mi folyik itt? Miért hívtatok ide? Ez a szemétláda be akar húzni minket a csőbe. Hé, hey, Zizi Top. Megkapta a jussát a vejétől. De nem maguk miatt. Maguk ráéztettek azzal, hogy kiherélik, de végül az üzlet térítette észre. Ő 50%-ot akart, maga meg 25-öt, így elosztottam a különbséget. Adtam neki 15%-ot, és a lányom elválhat tőle, de ez az üzlet. Na, jöjjön csak velem, Slomo. Szóval ne aggódjon. Aha. Tisztességesen megfizetem. Ez micsoda? Ez micsoda? Ezt a fáradozásáért adom. Ahogy a Talmud mondja... Engem nem érdekel, hogy mit mond. Világos? Na jól figyeljen. Ad a vejének 15%-ot a motelból. Csak nyugodtan. De a sajátjából. Mi megszereztük a jussát. Maga ide adja a 25%-ot. Világos? A fiamnak igaza volt. Igen? Maga sár. Istentelen anyag. Életre keltettem a gólemet. Mi a kurva anyja az a gólem? Az egy szörnyetek, Frankenstein! Nem, takarodj innen! Takarodjon, mielőtt a fiával együtt agyon merem! A másik egó... Kus legyen!